voltál a vasárnapi misén? Nem tudtam, a derekam miatt. Hogy csodálatosan énekelt a plebános úr. Egy meg tiszta jég minden, hogy nem sózzák meg az utat. Hova, hova csókolom? Hát erre. Erre? No, arra nem. Mi van oda, mert fiacskám? Csak nem valami buli? Mert én itt lakom ám a szomszédba. 10 éve messzesedek, én nem bírom a hangos zenét. Na tessék innen tágulni, nincs itt semmi látnivaló. Jó, táguljanak innen, amíg szépen mondom. Ruhadnám ezt. Tudod, mi lennek ezek a politikusok? Hát, mint a galambok. Meg vannak tollasodva? Dehogy! Amikor még a földön vannak, a tenyeredből lesznek. Ha meg már felemelkedtek, szarnak! Nem a hangerő! Fazul néni, nem tágít! Ne zavard az itt lakó! Ne bántsa! Az anyád, ó, Isten, te melyik ládad, ingem, mint mozerász! Én már ingyen tüntetek, 75 éves elmúltam! Tablós úr, milyen a környéken lakó polgárok hozzáállása a szigethez? Hát azt mondhatom, hogy ebben az évben már sokkal jobb, de még mindig többen választják lakhelyükül a száraz földet. Én a tömegre és a túl nagy hangerőre gondoltam. Hát igen, idén is több ezres tömeg tüntet itt a sziget ellen. Bocsánat. Igen? Hogyha nő a tömeg, akkor vessenek be könyvgázt. Igen, ha transzparensekkel jönnek, akkor nyugodtan vegyi fegyvert is. Igen. Az én nevem van rajta, akkor viszont rögtön lőjenek a tömegbe. Igen, köszönöm. Igen, mi volt a kérdés? Hát, azt mondja, hát, úristen. Bontsák le a kárhidat! Komoly zenét adjon földet! Vazul néni nem tágít! Vegyed le a hangerőt! Vegyed le a hangerőt! Eltemetett férje közül hány volt, aki csak szunyókált? Hát, ha jól emlékszem, 2! Hogy szarnátok a gyeres elefántot? Hülye, hogy a gyuparmok! Nem is nem hívnál! Vegyed le a hangerőt! Vazul le a hangerőt! Vazul néni nem tagi! Robinzott a szigetre! Tiszta vezet a Dunába! Bontsák le a kárhidat! Komoly zenét adja a földet! Vegyed le a hangerőt! Ne zavard az igazat! Vanya, töltsét csináltak a kezéből, húzhatott volna a gumit a botjára! Apád húzott volna a gumit a botjára, te sperma hölgyen, hogy nézel ki? Nem vagy képes megfésülködni? Kényülsz egy ilyen gyönyörű helyre? Aztán még a hajlat se csinálod meg rendesen? Hát mit csináljak te veled, te gyerek? Hát ember faragok én belőled, apád nem tudod? Az anyád jó istenit, na! Na látod, kisfiam, mennyivel rendesebben nézel ki? Köszönöm, csakalom! Szerbusz, kisfiam, jó szórakozás! Hát akkor... Legyen a hetes. Hogy szakadna be a körmöd, jól meggondolt a csillagom? Hát szerintem nem tudom, meg bízom benne, hogy lehet, hogy fogalmam sincsen, de igen, a hetes. Akkor legyen a hetes. Erre a táskára majd visszatérünk, cica, addig válasz egy másikat. Legyen a hatos, az úgyis mellette van. A hatos. Napot! Szabad a gazda! Jöjjön csak! Berakom a kártyát az egyikbe, kiveszem a másikba. Komolyan mondom, nem lehet már tudni, melyik percdíja jobb. Reggel csúcsidő, este nélküli. Rakom ide, teszem oda, teszem ide. Á, tele van a tököm. Jaj, de csinosak vagyunk. Most nézem csak, fodrásznál is voltunk. Megmondom a frankót, most már nagyon okosnak kell lenni. Egész nap hajtok. Kormánykerékszagú a kezem is? Ez se a legyek horták itt össze. Jaj, hellocska. Hát fölvaradtuk a ciciket is? Nagyon nagyok vagyunk. Na, merre lesz a fuvar, mami? Na majd adok én itt neked nagy arcoskodni! Majd adok én neked legyeket meg fodrászosan! Hát mi az anyád jó istenit képzett, hogy vazulnénit így lealázod? Mi? Te Trauger! Hát azt hiszed, hogy én olyan bamba vagyok, mint a lekrámba? Mi? Te jártad itt azt a nagy méteres pofádot? Én még csak kussolok, azt mereztem a szememet, mint a halasz a gyorba! Leszek, te picsó! Leszek! Hát ez hülye! Hát most meg hova me? Hát mi most én vezessek?
csók, Vazul néni! Vizépet hozott ma, mutassa! Ha megvan a hátszín, amit rendelt, locsikám! Eho, ne! A szentségig! Hú, ez meg mi a rák? Nem rák ez! Kiskutya! Ott ütött el a házunk előtt a piros húszas! Olyan friss, hogy még szinte meleg! Puha, mind a vaj, ne! De hát azt mondta, hogy hátszínt hozott. Ha pont olyan a színe, mint a hátamnak. Meg olyan szőrös is. Szerencséje, hogy a taxisok minden szart megesznek. Mivel tartozom, drága? Locsikám, amit maga gondol. Friss zsenge káposzta. Jó étvágyat. Nem kérek vissza. Ahogy szakadna a nyakadba egymás a szarra, gondoltál volna valami nagyobbra is, te gondolod. Cica, ma még nem is cseréltél. Szerinted jól van ez? Ja, már én is gondolkodtam ezen, úgyhogy úgy gondolom, hogy akkor mégis cserélnék, és már tudom is, hogy a hetes táskára cserélnék. Amelyik nem nyílik? Tessék. Nem baj, nekem akkor is az kell. Tessék. Én nem tudom, mi van ezzel a szarral. Kifogott rajtam, pedig egy hajcsattal bármikor kinyitok egy hetes BMW-t. És akkor szeretném most megnézni, hogy mi volt az én táskámban. Itt neked megkülomálkodva. Menjed le a hangerő! Lezavard az itt lakom! Tiszta vizet a Dunába! Ne csináld a mi... Csókolom, Vazul néni! Csókolod ám, aki hagyja, hülye fakabát! Vazul néni, megígérte, az idén nem jön ki a szigetre. Nem tettek róla, fiam! Kihajtott a vérem! No, azt engedélye van-e? Nekem nem kell engedélye, van én utam 75 éves! Én már ingyen tüntethető! Na, jöjjön be! Vazul néni, nem tágít! Vegyed le a hangerőt, mit csinálsz velem te? Hova visztek engem? Remélem kocsival megyünk, mert fáj a derekam! Hova visztek engem? Az anyátok, jó isteni! Jaj! Na! Vigyed le a hangerőt! Ne zavard az itt lakom! Kevesebb füstet! Kevesebb látszobot! Na mondd meg te is! Ki van a házban? Vazul néni a házban! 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 Korságot csinálsz itt, öreg anyád? Hát gondoltam, hogy csendben megtanulom újra a verszi bárdokat. Hát ez elég hülye válasz. Mondjuk a kérdése volt, kutya, te szar csimbók. Na most aztán megtudod, mi az igazságára vagy. Előfordult-e már, hogy megkívánta más farhátát? Ahogy cseszte meg titeket, egy taliga apró majom! Hát igen. A válasz... igaz. Hát komolyan mondom. Hát ez nem jött be, pedig tök jól lezártuk ezt az utcát. Mi lehetett a baj? Fogalmam sincs. Hát az kis kicsögök, hogy a Vérszapó utcába jó naponta egy autó beteszi a lábát, ráadásul azzal a marha nagy eszetekkel. Egy zsák utcát zártatok le, fastömlők. Ne nálam rágjátok le a füvet! Mi van veletek? Mely vagytok ilyen nyugtalanok? De jó! Ó, hogy szakadna rád az ég! Hát megáll a szívem, te rohadt görény! Ha mit is mozol itt nekem ezzel a szar 1.6-os benzines, VFT-es, sperdifis ladával, te seggfej! Te, ebből a szar sufnitunningó zöldséges mercivel, hogy szakadna a nyakadba egy mázsa szar! Mocsok pofáddal együtt!